Kedves testvérek, hoztam magammal Zalaegerszegről egy villát. Nyilván felvetődik a kérdés, hogy hogyan is kapcsolódik ez a lelki gyakorlathoz. Történt Kárpátalján, hogy Trescsura László parókus urat kihívta egy idős néni. Úgy látta, már hosszú időt élt itt a földön, szeretne elindulni a nagy útra. Mindent elvégeztek, ami szükséges volt. Végén Matild néni átadott egy villát. És azt kérte László atyát, hogy mielőtt lezárnák a koporsóját, helyezze el ezt a villát a koporsóba. Ezen László atya meglepődött, mert a görög katolikus szent liturgiában nem szerepel a villa elhelyezés szertartása. Így aztán rá is kérdezett, hogy miért kell ezt tennie. És a Matild néni azt mondta, bizony sokan meg fogják majd kérdezni, de akkor László atya elmondhatja, hogy én itt a földön sokakkal kerültem kapcsolatba. Sokszor meghívtak különböző összejövetelekre, névnapokra, születésnapokra, ünnepekre. És amikor az első, második, harmadik fogás után azt mondták, hogy Matild, a villádat tartsd meg, ennek mindig örültem, mert tudtam, hogy a java még csak most jön. Nagyon szerettem világéletemben a süteményeket. Tudtam, hogy a java még csak most jön. Én most meghalok, nyilván néhányan szomorúak lesznek majd, de nincs semmi okuk a szomorúságra. Mert én tudom, hogy nem csak valami befejeződik, hanem valami elkezdődik. Valami új dolog, valami nagyszerű. Elmondhatom, hogy bár hosszú éveket éltem itt a földön, a java még csak most jön. Kedves testvérek, igaz lehet ez akár nagyböjti időre, akár egész életünkre. Nem szomorúan futunk neki a nagyböjtnek. Már megint nagyböjt van, alig várjuk, hogy húsvét legyen, amely ünnepnek a lényege, hogy vesszük a húst. Hanem a böjt azt jelenti, boldogan, örömmel Jézusért teszek, mert tudom, hogy a java még csak most jön. Arra készülök, a húsvétra, amely nem más, mint Jézus értem való szenvedésének, halálának és föltámadásának az ünnepe. A halál nem az utolsó szó, a föltámadás. Előttünk is célként ez lebeghet. Az Úr megsegít engem, ezért nem ér gyalázat. Megkeményítem arcomat. Az Úr egész életünkben velünk van. A kérdés, hogy mi vele vagyunk-e. Föltaláltam-e a világban helyemet? Mit kell tegyek? Mit kell tennem az üdvösségem érdekében? Mi az én feladatom? Igaz hát ez egész életünkre is, hogy a java még csak most jön, hiszen Jézus színelátására készülünk, az örök boldogságra, a vele való létre, ott ám jó lesz. Nem csak a halálra kell készülni, hanem arra, hogy Jézussal leszünk. Jézusnál leszünk. Jézusban leszünk. Föltaláltam-e, mi az én küldetésem? Mi az én hivatásom a világban? Mit kell megtennem? Visszaemlékezem arra, hogy hogyan hívott meg engem Jézus
azokra a dolgokra, amiket végig kellett vigyek egész életemben. Annak idején szüleim templomba sem jártak, meg más egyéb helyekre sem. A munkahelyen dolgoztak, utána meg otthon dolgoztak. Kiki elgondolhatja, tanyán laktunk, volt egy pár jószág, föld, volt munka bőven. Este a munkát nem befejeztük, csak abba hagytuk. És egyszer, biztosan nem véletlenül, húsvét hétfőn lemaradtunk a buszról, ami vitt volna be minket vidékről Jászberénybe. Lemaradtunk a buszról, hát mit csináljunk? Bementünk a templomba, épp kezdődött a 11 órás mise. És bár nem sokat jártunk oda, az ott lévő embereket nem is nagyon ismertem, mégis azt tapasztaltam meg, jó ebben a közösségben lenni. Jó itt lenni. Úgyhogy számomra az egyház elsősorban nem csak egy szent katolikus és apostoli, hanem közösség. A különböző zsinati dokumentumok így is fogalmazzák meg. A plébánia, a kis közösségek nagy közössége. Ahol jó lenni Jézussal együtt. Milyen jók azok a plébániák, ahol van ifjúházas közösség, korábban házasodott közösség, gimnazista közösség, egyetemista korú közösség, katekumen csapat, és így tovább, és így tovább. Jó ebben a közösségben lenni, akkor úgy éreztem, hogy Jézus meghívott engem valamire. Attól kezdve, röviddel utána, inkább nem sokkal, mindig ott voltam nála, ebben a jó közösségben. Aztán hívott más szolgálatokra is, mindezek mérföldkövek voltak az üdvösségre vezető úton. Például jártunk kórházba, körbe kellett menni a kórterembe, mindenkinek szólni, hogy délután 3 órakor lesz a szentmise, itt és itt lesz, jöjjön el. Ha nem tud eljönni, a József atya elballagjon erre, elhozza az eukarisztiát. Ilyen kérdéseket kellett föltenni. Nem mindig ment ám. Történt, hogy mindenütt azt mondták, hogy nem kell, menj innen. Hát ettől durvább szavakat is használtak, néha most nem kívánom idézni. Szóval elhajtottak. Az utolsó szobába, amikor bementem, ott volt egy ember, feküdt az ágyon, be volt deszkázva, családja körbevette. Én annyira elkeseredtem ezeken a nehézségeken, hogy meg se tudtam szólalni. El is mentem onnan. A jó példák is, meg a rosszak is előre segítettek engem az üdvösségre vivő úton. De éreztem, hogy Jézus tovább akar vezetni. Amikor az általános iskola után kellett tovább lépni, akkor én jelentkeztem egy szakmunkás képzőbe. Ez volt a 606-os számú Klapka György Ipari Szakmunkásképző Intézet és Szakmunkások Szakközépiskolája esti levelező tagozat, könnyen megjegyezhető nevű iskola. Ahol vas- és fémszerkezeti lakatosként voltam először inas, majd szakmunkás. És ott megtapasztaltam, hogy nem kell hirdetnem azt, hogy én hívő vagyok, hogy Jézushoz tartozok, közösségbe járok, azt úgy is tudják. Úgy is rájönnek. Nem kell se hirdetnem, se letragadnom. Nem álltam föl a satu asztalra is, olvastam fel az evangéliumot. De tudták. És kérdéseket tettek fel. Miért így van ez, miért úgy van ez, miért az úgy van ez. És tanúságot kellett tenni. Még 1988-at írunk, mikor én oda kerültem. Még a szakoktatót
szakoktató elvtársnak kellett szólítani. Meg a tanműhelyek összes vezetője fekete elvtárs volt. Én láttam, hogy semmi közös elvünk nincsen, de hát azért egy helyen voltunk. Az egyik tanúságtételi alkalom, az az ebédlőben volt, nagypéntek volt. Mit adtak nagypénteken ebédre az aprítógépgyárban? Vajon ki mit gondolna erről? Csirkecömböt, csirkepörköltet. És mondom a szakácsnőnek, hogy én nem kérek a pörköltből, csak a nokedlit. Mi van, Jóska? Vegetáriánus lettél? Hát ezt el is lehetett volna ezt a kérdést mosolyogni, nem válaszolni rá, valamit morogni alatta. De hát én csak azt mondtam, hogy nem olyan családból származom én. Nem azért küzdöttük fel magunkat a tápláléklánc csúcsára, hogy aztán visszaessünk. Nagypéntek van, katolikus vagyok, és nem eszünk húst. Ezt nem úgy mondtam, mint aki kérkedni akar vele, vagy felvágni, vagy nem tudom én micsoda, de a szakácsnő megdöbbent ezen, hogy bizony ő is katolikus, csak éppen nem tartja ő a hitét. Én megtéríteni nem is akartam, meg nem is tudtam volna, nem is volt célom, de amikor kellett, akkor tanúságot tettem arról, hogy én Jézushoz tartozom. Ezek állomások voltak, mérföldkövek a Jézus felé vivő úton. Egy másik mérföldkő volt ezen az úton, amikor az elődöm, volt egy Kovács Kamil testvér, aki 1916-ban született, ferences volt. A feloszlatás idején Jászberényben volt sekrestés, meg más helyeken is dolgozott. 79-ben megbetegedett. Már nem emlékszem rá, hogy szélütést kapott-e vagy infarktust, azt azonban biztosan tudom, hogy fél oldalára lebénult. Spannonhalmára került a szociális otthonba, mint annyi idősebb más testvér, 1979-ben. Örök mozgó testvér ágyhoz lett kötve, és ágyhoz kötözöttségét azért ajánlotta föl, hogy Jászberényből legyenek ferences hivatások. Még 93-ban írtam neki levelet, hogy jelentkeztem és fölvettek a ferences rendtartományba. És még örömmel válaszolt nekem. Jézus meghívott, és a felé vezető úton ilyen mérföldköveket helyezett el az életemben. Már sok mindent megéltem, és biztos vagyok benne, még sok mindent megfogok. Mindent úgy kell tegyem, hogy tudom, hogy a java még csak most jön. Akár a nagyböjti időre gondolok, a cél, hogy húsvéthoz elérkezzünk, amely az ő feltámadásának az ünnepe. Akár egész életemre. Nyilván életemben vannak nehézségek, problémák, megoldhatatlannak tűnő feladatok, nehézségek, vagy olyan rendtárs, akit nehezen bírok elviselni, de ettől mondok még durvábbat. Néha magamat sem bírom elviselni. Hát, most már itt a feladat, meg kell valósítani. A mi életünkben, mindannyiunk életében ott vannak a mérföldkövek, mely úton vezet minket Jézus az üdvösség felé. Nagyböjtről nagyböjtre, húsvétről húsvétra. Megvannak az emberek, akik mérföldkövek az életünkben, akire emlékszünk. Lehet, hogy nem tudnánk felsorolni, hogy 1974-ben ki volt a síugró világbajnokság második, harmadik, negyedik helyezettje, de ezekre az emberekre, akik életünkben fontos szerepet játszottak, szülők, nagyszülők, rokonok, tanárok,
tanítók, lelkipásztorok, akárki, a nevük ott van, az arcuk ott van az életünkben. Akik mértföldkövek, állomások az üdvösségre vivő úton. Kedves testvérek, ne csak ezt a nagyböjtöt, hanem egész életünket is úgy éljük, abban a tudatban, hogy a java még csak most jön, amikor teljes egészében, színről színre Jézussal leszünk. Amen. Imádkozzunk, testvéreim, megváltó királyunkhoz, hogy mindig hűségesek maradjunk. Urunk, ismerje fel minden ember, hogy önfeláldozó szenvedésed árán változtattál meg bennünket. Tedd készségessé egyházad tagjait a kereszt hordozására és a kegyelem közvetítésére. Keresztedből fakadjon béke és egyetértés minden nép számára. Egyesíts szenvedéseinket megváltó szenvedéseddel, hogy egyek lehessünk veled a mennyei boldogságban is. Megváltó kereszthalálod által adj örök életet az elmúlt híveknek. Urunk Jézus, Te vonakodás nélkül vállaltad a kereszthalál gyötrelmét néped üdvösségért. Taníts meg minket áldozatos szeretetre, hogy részünk legyen az örök dicsőségben. Kérsz és uralkodol mindörökkön örökké.